Hallasz? Most Nagyon jobb? jó hallok. Igen. Na, igen. ennyi. Oké. Figyelek. Na, azt akarom mondani, hogy az előző, tehát tévé adásra beszélgetünk, hogy hát ma ott gondok voltak, hogy na, júj. Mondjad, hát figyelek. Jó, én Még nem értem a problémát. De én figyelek már. Na. Nem véletlen telefonáltam be, gondjaim voltak az előző adással. Mi is volt? Segíts már ki! Na. Melyikre vagy melyik adásra gondolsz? Hát most, ami megy. Jelen pillanat, ami megy. A Restart, az én műsorommal? Vagy most nem egészen értem, hogy mivel van problémád. Meg inkább mondd, hogy mi a probléma, és akkor majd ha kitaláljuk belőle, hogy milyen műsorról van szó. Problémám nincs, mert aki beszél, azt akartam szóhoz jutni. Na várjam, inkább segítek hozzá. Na, Igen? a Fix TV. Na. Hát, azt hívtad, igen. Na, oké. Igen? Na, de most megy egy adás, de igen? most már pont vége volt az, amire akartam mondani, de segítsél már ki, már megmondom őszintén, nem vagyok jó. De figyelj, most élő adásban vagy, tehát most mi megyünk a tévében. Mit szeretnél? Hát én abban szeretem beleszólni, Jó, figyelj, nem jutunk egyről a kettőre, úgyhogy ezt majd megbeszéljük adáson kívül, mert itt értékes műsorpercek mennek el azzal, hogy 3 perce nem értem, hogy mit szeretnél, úgyhogy adás után hívjál vissza minket. Jó, köszönöm szépen, szia! Jó. Folytatjuk Tibi.